Ahogy! Üdvözöllek a Sevatos Krokinol csatornán. A Krokinol tippek kezdőknek kis videósorozatom utolsó előtti 7. részében egy olyan alapvető tanácsra fogok szolgálni, hogy gyakorold a szabadlövést. Minél többet. Igazából ez az egyik alapvetése a játéknak, minden játék szabadlövéssel kezdődik, és abban az esetben, hogyha jó, magas szinten folyik a játék, akkor sok 20-as lövés is történik, és egymás után sok szabadlövés szokott történni. Én a szabadlövést igazából a teniszből a szervához hasonlítom. A játékok kezdésekor, de a játék közben is elég gyakran ugyanazzal az alapfelállással, korong nélküli felállással, vagy akár csak saját koronggal a táblán lévő szituációban szabadlövéssel legjobb az, ha középre 20-as tudunk pöckölni. Ilyen szempontból, hogyha 20-as lövés történik, olyan, mint mondjuk teniszben az ász, hogy az ellenfél nem tud azzal mihez kezdeni. Onnantól az a 20-as, az a pont a miénk. Hogy milyen módon gyakorolsz 20-ast, szabadlövést, ugye van az alapirány, a hagyományos középről, és ugye a két szélről is adott esetben onnan is kénytelen az ember szabadlövést lőni, mert akár a saját korongja által abban az irányban blokkolva van a sáv, és nem lehet azt közvetlenül beütni, ekkor előfordulhat, hogy egyik vagy másik oldalról kell megpróbálkozni a 20-as lövéssel. Bármelyik oldalról is, irányból is pöckölünk, mindig fontos, hogy megfelelően pozícionáljuk magunkat, üljünk át, tehát ha szélről lenne történne a pöckölést, akkor üljünk ki, és úgy pöcköljünk, vagy a másik irányból ugyanez a szituáció mennyire lehet, nem egy kanapén, mert nincs ilyen széles szélben, igazából lehet játszani, de próbáljunk meg minél kényelmesebb pozícióból pöckölni. Azzal kapcsolatosan, hogy direkt csak 20-as gyakorol az ember egyedül, vagy párban, vagy bármilyen, vagy gyakorol, vagy edz. Én ilyen szempontból normál, egyszemélyes játékban szoktam gyakorolni, úgyhogy felváltozok a korongokkal, erről már egy korábbi videómban is értekeztem, miért tartom azt hasznosnak. És egyedül felváltó játszva nagyon sokszor lesz majd alkalom szabadlövésre, és ha már egy bizonyos szinten játszotok, és elég stabilan megy a pöckölés, az, hogy hogyan találtok meg a pöckölést, ugye arról is értekeztem már a legelején ennek a sorozatnak, de a lényeg az, hogy akkor nagyon sokszor elő fog fordulni szabadlövés egy szituáció, én ezért nem feltétlenül javaslom, hogy csak szabadlövést kell gyakorolni intenzíven több órán keresztül, hanem ahogy a játék fogja adni, egy valós mérkőzésen, valós játékban is nem mindig lesz egyfolytában szabadlövés szituáció, hanem amikor az adott helyzet megkívánja. Ettől függetlenül ilyen mérkőzések előtt, tornák előtt, minden mérkőzés előtt melegítek általában szabadlövéssel, a rendelkezésre álló korongja, de általában minimum 8 korongot, ugye egyéni verseny 8 koronggal játszunk. Én azt csak szabadlövéssel használom fel azt a 8 korongot általában, csak így gyors bemelegítés kapcsán, hogy ráérezzek és megszokjam az adott táblát, illetve edzésekkor, amikor én itthon gyakorlok, alapvetően én egyfajta általános belegítésre szoktam kezdeni, az az szokott lenni, hogy a rendelkezésre álló korongokat, amikkel itthon játszom, ugye 12-12 koronggal játszom, de ez igazából mindegy, hogy mennyivel, akár 8-8-al, de én mind a 24 korongot felváltva lepöckölöm, és csak 20-asra megyek, és akkor a bemelegítéskor nem kell tartani ezt a szabályt, hogy érinteni kell az ellenfél korongját. Tehát, hogyha hosszú lesz egy pöckölésem, akkor is a másik koronggal én csak 20-asra megyek. Lehet, hogy érintős sem fog sikerülni, de a legtöbb esetben szabadlövéssel. Ha pedig rövid, akkor értesz, hogy ilyen továbblökös, tovább idős 20-assal kell próbálkoznom, hogy a lyukba próbáljam juttatni a korongomat. És ha elfogyott az összes korongom az első fordulóban, általában nem egyből szoktam tudni lepöckölni mind a 24 korongot szabadlövéssel a lyukba, akkor kiveszem a nem talált korongokat az árokból, és újra kezdem a fordulót, és egy idő után el fognak fogyni ezek a korongok, jobb esetben nagyon kevés fordulószám alatt. Hogy én személy szerint miért tartom kimondottan fontosnak a szabadlövést és annak a hatékonyságát, azzal kapcsolatosan már korábban értekeztem egy ilyen elemző statisztikás videóban, az is nagyon szubjektív, de én arra következtetésre jutottam, hogy egy bizonyos szint fölött általában inkább azt szokta elveszíteni a
fordulhat az adott játékot, aki előbb ront szabad lövést. Ez nem jelenti azt, hogy ez mindig így van, és hogy ez alapvetés, nem vissza lehet jönni, akár hátrányból is, előbb elrontva a szabadlövést, de akkor általában bravúrlövésre vagy nehezebb lövésre van szükség a játékosnak, illetve aki előnyben van, annak meg valószínűleg még lehet, hogy hibáznia is kell. Általánosságban és sikerélmény szempontjából azért a szabadlövés az egyik legegyszerűbb 20-as szerzési lehetőség. Annál sikeresebbek lehettek, minél jobban gyakoroljátok. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!